Sziasztok, én Eugen 100 vagyok, és itt van velem Gran01 is. Sziasztok, és mondjam, mit találtál. Hát éppen követ formoltunk ki, hogy legyen pénzünk, és én elástam erre, Nem lehet kiszedni. találtam szenet. Nem lehet kiszedni. Az nem is jó. Nem is jó. Jaj, nem lehet kiszedni tényleg. Igen, mert fölül egy ház van. De meg, na mindegy, szedjünk tőlek igazából azért. Nem baj, szedtem 5 szenet. Igen. Én mondtam, hogy nem szedjek ide, hát Sódert is kell szedni. hát igen, nyilvesülne, és nem nyílt. Akkor azt szedsz te. Szedek követ. Várjál. Szedtek fel a követ. Várj, hát én itt voltam. Ez én itt voltam az előbb, és itt egy barlang. És hát jások körül. Akkor szedek sódert. És hogyha meg lesz a 2 darab G, akkor meg lesz a form. És bocsánat, hogy laggolok, mondtam Gran01-nek, hogy ne vegyünk, mert nagyon laggolok, de azt mondta, hogy nem kell, mert hogy lemegyünk maradva, ugye? Igen, mert hogy mindig mondja, hogy na délután, semmi nem lesz Hát jó, belőle. ha egyszer nem értem rá. Komolyan nem Mit értem rá. csinálsz? Amit csináltam. Délután edzés volt, Jó kifogás. tényleg edzés volt hétfőn, meg szerdán is. Utána segítettem beoldani a fát, azt azért nem videóztam. Majdnem láttam. Nem ez a jó lelőhely? Nem tudom. Mert itt igazából alig bránáztak. Szerintem gyere ide. Szép rám. Most szedtem, szedek sódert. Itt is van mindig. Átölt a csákányom. Ott egy crafting table lám. Jó, én mentem haza. És a piacra. Eltudom a csákányt. De várj, onnan nem menj el. Elmentem a piacra. És most a piacon vagyok. Igen, majd menj haza, és ott várj meg én is adok követ, és... Au! Összeset eladjam. Majd szedünk meg, van. A 118. Mindegy, gyere haza, adok még. Meg úgyis még marad. Ne? Ja, ja, akkor maga megyek. Mindjárt adom. Miért nem bírok bemenni? Én se bírok. 32, ugye? 32-vel számolnak. Veszed ki a követ. Veszed. Megtes. És még maradt 15. Kösz. És meg lesz a jég. És ott egy darab biztos. Azért nem lesz jó. Mi? Ne felvas. Minek? Ugye vödörnek. Hát vödör. Hát... Jaj, akkor videón kívül csak kéne bányászni. Annyira laggó, hogy nem bírok eladni. Az jó. Még mindig. Hogy ez zúdott kő, igen.
Ja, erre kéne menni. Hol a Jaj, nem már. vettél? Véletlenül a mást, igen. Megüsselek? Jó, de így is tudok venni még egy eget. Egyet. Várj, ne vegyél! Itt vagy. Jó, az nem te vagy. Nehogy vegyél. Ja, de te vagy. Nehogy vegyél. Itt vagyok mögötted. Vegyél vizet. Hát ez a víz. Ez? Na, mindegy. Vagyis ez a jégblokk. Figyelj, én alszok. De ez 64, 1564. Voltam valahova. És aludtál? És ott van lent valami lyuk, szépézzek. Várjál. Jó. És kemény volt. Na, igen. Gyere Na, haza. akkor mi víz van? Sok. Mennyi? 2. Az jó. Add ide. Hát gyere haza. Add ide. Hát itt vagyok. Le kell ugrálnom ezt ajtó. Add ide. Köszönöm. Aha, ennyi. 1500 volt 64 darab. Akkor így igazából nem is kell vödör, mert akkor úgy csinálom meg, hogy jó legyen. És mi? Nem bírom lerakni. Jó, semmi. Á, de csúszik. Jó, jump. Aha. Na itt a jumpod, örül. Várj, menj, nyered. És oda is kell. Ugrálni se bírok rajta, adjál már. Egyébként lehet. Jó, csak Mhm. nem ilyen pici helyen, ahova verem a fejem. Ja. Hát itt végigfutottam rajta. Tudod. Menj, nyered. Amott kezdjem kiütni. Mindegyiket is. Egy. Örök vízforrás. Nem, ez már itt a növényeknek a vízforrása. Egy. Kész. Na igen, a kapa kell. Ja. De Nem idegesít kell menni. ez engem, nem lehet fölmenni. Ja, mert ugrani kell. Azért. Na, ebből. Kell menni. Kajolok. Kell. Jó van. Kell ilyen. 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 És egy kapa kell még. Egy. És... És egy utat. Úgy. De ne taposd nekem itt az ültetvényeket, mert akkor lekardoznak a gyémkadban. Hát de minek így csinálod? Meg se lehet mozdulni. De hogy nem? Ez így jó lesz, mert sok helyre lehet ültetni. Úgy. Akkor legalább ide is csináltam volna a vizet így. És akkor át lehet ott úszni. De nem, ez így nem jó. Ott nincs. Igen, mert ez ilyen megint ilyen hülye volt. Akkor ott nem lesz. És buggos. Nem, ez Hoppá. ilyen, nem. Kivertem egy blokkot. De nem. Itt is, hát ugye nem lesz jó. De mindegy. Mondtam, hogy csinálni kell olyat, hogy így. De nem. De és ez is. Ez is ilyen blokk. Ez, de... Mi van? Ja, gondolom azért, mert még nincs beáztatva. Azért. Választasd be. Hát maguktól lehet beáztatni. Hoppá. Bocsánat. Mit? Végigről. De már
így végig lehet sétálni, csak ne ugrálj. Végig rohantam Ja. rajta. Végig lehet, csak ne ugrálj. Na, merre volt a jump? Megnézem, megmutatom milyen végig. De várjál. De Istenem, ezek a blokkokat idegesítenek. Itt egy bari meg egy disznó. Sarokba szorítottam. Batman megöli a birkát. Meg. Birka! Kaptam egy apjút. Oké, már nagyjából elbírtam ültetni. Disznó. De így össze-vissza lesz. Disznó. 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 Disznó bevült oda. Így lesz, na, elültettem. Akkor kész van! Jéj! Milyen gyapjúd van? Fehér. Azt ad ide. Tudod. Tedd le. És esik az esik. Az nem jó, mert laggolni fogok. És már most is laggolok. Egyébként már rég be kéne fejezni a vidizést, de hát mindegy. Nem, 41-kor kezdtük el. Ja, már igen. Nem. Már rég. Akkor szerintem ennek most vége. A következő rész majd nem soká lesz. Sziasztok! Sziasztok!